A 65 éves korukban férfiakat és 60 éves korukban, illetve 40 év munkaviszonyítán nőket kivégzik picsába. Tehát, hogy és ezzel iszonyú pénzeket takarítunk meg az országnak. Abszolút, azt meg mi vagyunk a Tiszapárt, de ha mi lennénk a Tiszapárt, lennének ötleteink. Ez látszik. Én itt tervezek meghalni. Adót fizetve vagy? Hát... Mennyire különböztethető meg a dal írója a dalszövegtől? Ó, ez nekem szól ez a kérdés, hisz ugye ő a zeneszerző, én meg a Titus ketten, DJ Titusszal. És olyan Titusszal csináljátok az alapokat, egy részét a Titus csinálta, az egy részét Andor. Kb. Fele-fele arányban. Kb. fele-fele. Ez mondjuk azért érdekes számunkra, mert mi az Edit szórakozó helyet napi szinten vagy félnapi szinten látogatjuk. Ott élünk, ott alszunk, ott az Edit, az a Volt Piaf. A Volt Piaf. Pontosan. Szokott díjezni. Mert mi a Tilos Rádióból ismerjük egymást a 90-es évekből a Titusszal, és ilyen baráti szívességet tett nekünk ezzel. Aztán megtaláltuk Andort is. Na igen, hogy mennyire azonos a szöveggel a szerző. Nem, a lírai én és a valós én az ugye erősen különválik. Lehetnek átfedések, de alapvetően azt gondolom, hogy külön van választva. Némelyik számban, igen. Némelyik számban. Hát biztos sokszor találkozik, én nekem a lírai énhez hál' Istennek nincs túl sok közöm. Prózai énje van neki. Matematikai én nem van. Nem. De minden esetre a lényeg, hogy a Titusszal ketten csináltuk az alapokat, a felét ő így az elején, és nekem nagyon tetszett, amit csinált, és akkor így becsatlakoztam, és akkor én is csináltam pár számot. És ez mostanában volt, vagy még évekkel ezelőtt, és most vettétek elő ezeket az alapokat? Ez egy éves sztori körülbelül, úgyhogy ezek friss Pont számok. egy éves. Fél éves számok. Igen, mert november 22-én még az előző zenekar Rabbival volt koncert, és ez egy éves a dolog. Egyetlen koncert volt tavaly, a decemberben is. De hogy ez az a zenekar, ami még teljes létszámban sosem volt színpadon, most ketten hiányoznak, az egyik énekes, aki, hogy mondják ezt egyébként? Nyári táboron. Ja, igen, az ügyvédek már dolgoznak rajta, hogy kihozzák. A szaxofonosunkat pedig ma reggel műtötték meg. A jobbulást kívánunk a prostatájával. Ezúton is. Igen, és reméljük, hogy tehát most sikerül a nem váltó műtétje, harmadszor próbálkozik, és igen. De nem itthon próbálkozik vele. De ő TB alapon műteti át magát. Neki tehát Valamiért jár. Persze, nem, hát kötelező, muszáj egyébként, mert nagy Megy baj. Ukrajnába, Igen, frontra megy, igen. Át kell Adót emelni. Megy a frontra adót emelni. Külön az ottaniaknak, vagy onnan ide? Mindenhova. Mindenhol. Szét fog ilyen hullámokba áradni a világon az adóemelés, amit ő csinál, kiszivárgott. Jó, tehát nem aprózza el, hanem akkor már, ha ott van, akkor mindenkinek megcsinálja. Így van. És a béke fontos. De azt már nem intézte el valaki? De azt is, a Döbrentei intézte azt is. A szaxofonos. Ő szólt a Putyinnak, de most nem él rá. Most nem a Putyin, a szaxofonos. Igen. A műtétnél. De a Putyinán kérne? Amikor itt volt, próbáltuk leívni, de nem volt itt, nem jött el. Ezért nem jött le a koncertünkre. Mert hogy pont igyekezett elintézni. Mert aznap volt a koncertünk, pont amikor a békecsúcs lett volna. Hogy emiatt, hogy beszáll, mint hát Bill Clinton is beszállt szaxofonozni, azt gondoltuk, hogy a Putyin is beszáll mondjuk egy kalasznyikova, és hogy ez egy szólót lenyom, de nem. Nem tudott eljönni. Végre vannak látszatok, amiért vágytatok. Eddig nem lettél a tiszta. Mi nem mehettek el, mi nem jövünk vissza. Ugye fél éve indult ez a zenekar, Hát és... mondanám, hogy egy év. De hivatalosan mikor volt az első felépés? Tavaly december? Azt mondom, hogy pont kijön az akkor egy év. én még csak nézőként voltam. Akkor ketten voltunk a Mátéval, aki most a Fidzsi-szigeteken táborozik. követőd. De aztán utána gyorsan fölpörögtek az események. Beszállt egy énekesnő, Bea, és remek számokat írtunk. Döbrentei a szaxofonos, és aztán biztos sajnos Bea kiszállt. Nem, először a Máténak el kellett mennie, meg utazni, meglátogatni, beteg húgált Erdélyben, és ott ragadt.
és aztán a Bea is kiszállt, és akkor jött Eszter, akit most láttunk, és még nem szállt. Az volt az érdekes, hogy a Willy, a Brutál Willy, aki ugye mint közismert az Actionben volt, ezt megelőzve, ő már akkor jött, amikor már a Máté Erdélyben volt, és tehát ez a zenekar soha nem volt még teljes létszámban a színpadon, mert még sose volt úgy, hogy mindenki itt lett volna. Ez a zenekar történet olyan, mint a Mózes 2, hogy csak így soroljuk a neveket hosszan, hogy nem Z, de nem olyan érdekes, de azért milyen mondjuk. Altatni akarjátok a népet, hogy picit behúzzátok magatok. Teljesen értem ezt a dolgot, de akkor az Oli nem kövezett meg azért, hogy lenyúltátok. Valaki más ugrott be. Ja, nem hiszem. Régen volt az Actionben, azért az biztos ma is van, a Willy. A Willy. Ja, a Willy. De ez régen volt. Ez nagyon régen volt. Már az új Actionben már nem. Mi csak olyan neveket reptetünk, akik még a mai napig szerepelnek kereskedelmi tévékben. Reméljük, hogy... Valakik szerepel kereskedelmi? Te szerepelsz. De én nem szeretek már régen, kurva nem szeretek, már nem engednek be, már 16 óta nem engednek be. Az ATV-be se engednek be. De oda már ki akar menni. A pénzért, nem, pénzért bárhova. Tehát azért, Van egy jó alaprajzod, amit tudnál eladni ott a tévében? Egy gombeszélgetés? nem is az, hát nem, én szeretnék beszélni. Olyan hülyeség volt, hogy pont a Márkizát kérdezték a Tisza adóemelés, és én tudnék mesélni a Tisza eltitkolt adóemelési terveiről hosszan. Bár nem egy politikai műsor, de azért nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy milyen véleményed van a Tisza adózási politikájáról. Hát nem tudom, hát milyen véleményem, mert eltitkolta. Tehát, hogy érted, majd ha nem lesz eltitkolva, akkor tudok a véleményt, de egyenlően el van titkolva. Tehát az alapján, ami kiszivárgott, tehát ez, tehát hát lesz ugye az, hogy tehát nem lesz nyugdíj, mint olyan, tehát hogy a 65 éves korukban férfiakat és 60 éves korukban, illetve 40 év munkaviszonyítán nőket kivégzik picsába. Tehát, hogy és ezzel iszonyú pénzeket takarítunk meg az országnak. Azt meg nagymama nyugdíját át lehet venni onnantól a családnak. És azt az egészet az oktatásra költjük, további minisztériumi osztályvezetőket tanítunk meg kézigránátot dobálni, és egyéb ilyen terveink vannak. De szívemből szóltatok, másra se lehetne költeni jobban a pénzt, mint erre. Úgyhogy mi vagyunk a Tiszapárt, de ha mi lennénk a Tiszapárt, lennének ötleteink. Ez látszik. Apám ökölbeszorított, kiszivárgott adóemelési terve vagyok. Az így korrekt, nem? Abszolút. Igen. Nem csinálunk ilyet, de most jött egy rajongói kérdés, hogy kell szerintetek a hazát szeretni? Kurvára. Vagy hogy? Nagyon. Ez igaz. Például úgy, hogy nem lopjuk el a közpénzeket, hanem befizetünk ilyen adót. Az például a hazaszeretet egyik legfontosabb jele, az emberi adót fizet valahova, és nem lop belőle. Ez szerintem egyik első jele, aki ezen a lépcsőn átmegy, tehát aki ezt megoldja, azzal beszélgetünk a második körbe, azt nem árulom el, de lesznek még feladatok. Én itt tervezek meghalni. Adót fizetve, vagy? Hát fizetgetve. Azért fizetgetek persze. Jó, de hogy így kell meghalni mindenki. Igen, a Vörös Marti mondta, és akkor én ezt komolyan. Hát, hogy itt kell meghalni, nem mehetsz el a falba. De adót fizetve kell itt meghalni, vagy... Gondolom, erre nem tért ki. Hogy adót lopva kell itt meghalni. Ha elmegyek valahova, tehát ha végül is végleg Izlandra költözöm, én akkor is itt akarok adót fizetni. Ezzel mutatom ki a hazaszeretetem. Na, jó, az sem. Izlandnak úgyse hiányzik az én adóm. Hát a szózatban nem volt adózásról szó, de lehet, hogy azért, mert ő is eltitkolta a programját, nem a Vörös Marti eltitkolt adóemelési programját. Lehet, hogy az volt, csak itt de mondjuk azért itt élned, halnod kell, de azért benne van egy kis áfa. Tehát azért abszolút egy kis navos felhang azért van.
tehát az ilyen komoly témákhoz. Ez valamilyen tudatos módja a nem tudom, milyen tükörállítása az emberek felé, vagy... Metahumor. De én azt gondolom mindig, hogy ugye Eminem mondta azt, hogy mindig virágokról és miecskékről szeret énekelni, de Tourette-szindrómás, és a kurva anyád jön ki mindig belőle. És én is egy picit, tehát én is úgy elindulok egy szöveggel, hogy most írok most arról, hogy milyen klassz az őszi erdő, érted? Abszolút. És már a második verszakban van 40 halott, tehát nem, ezt nem tudok más. Üvölt a véres lepedék. Ó, azt úgy számunk, azt még nincs kész teljesen, de az üvölt a véres lepedék, nem elég, ennyi nem elég, ez hamarosan jön. Ez a refrén része, nekem nagyon tetszik. Ebben közreműködik a fogtündér, vagy nem működik közre, de is fogokat gyűjt? Ezt nem. nem hiszem, hogy foghat. Szerintem lelkeket gyűjt. Kieszi belőled a lelket. Elmész mellette és kieszi belőled a lelket. Egy mozdulat. Elég jól nyomja. Ja. Ad érte pénzt? Mert akkor bedugnám a lelket. Te fizetsz azért, hogy a lelket fizetem. elvegye. Hát nyilván. Szörnyű volt, bavarogott. Az élet az ingem, minden a bűnök a gyerekkorot. Az altató dalokat, dúdoló ismerős szörnyek. A totális bizonyosság sohasem lesz könnyebb. Félelmek altattak, álmok álmodtak téged, és elmagyarázták semmi esélyed. Én tudom, hogy mit akar tőled a sötétség, babarogok. Én tudom, hogy mit akar tőled a sötétség, babarogok. Kapunk még egy kérdést. Föl vagyunk. Vörösük, fekete lyuk, vörösük vagy kék lyuk? Én azt mondom inkább, hogy vörösük vagy kék lyuk. Annó, amikor a köztes átmenet volt, akkor szerintem akkor vörösük és kék lyuk Én volt. a fekete lyukba jártam. Fekete lyuk az a kettő együtt volt, nem? Jó, bocsánat, de akkor a kék lyukat alapból el... Feketét mondtál volna ki. Én az van, hogy engem, hát igen. Tehát, hogy jó, de akkoriban még vörösük és kék lyuk működött. Vörösük vagy fekete lyuk, meg kell kérdezni. Ez olyan, mint a sötét anyag, tehát amióta tudjuk, hogy van sötét anyag, a faszomat se érdekel a szürke, érted, meg a világos kék. Hát onnantól, Egy piros. úgyhogy a fekete lyuk mellett nincsenek más lyukak. Tehát én azt gondolom, hogy egyébként hozzátenném, hogyha igaz az, hogy galaxisunk központjában egy masszív fekete lyuk működik, akkor ezzel kapcsolatban érdemes elolvasni a Fehér lyukak című könyvet egy kiváló elméleti fizikustól, ami szerint ugye ez paralel, tehát az a másik oldalán az univerzumnak, egy másik univerzumban egy fehér lyuk van, amiből, igen, oda megy be az anyag, ami igen, azon ősrobbanásként látszik. Ez ma nem volt itt, de ettől még igaz lehet. Ja, és a teológia áltudomány. Jézus se jött el ma, pedig megígérte, és mégis élt. Tehát Melyikük? A fekete vagy a fehér? Jézus vagy a fekete? Jézus. Elvisz el. Jézus nem lehetett fekete, mert akkor még De nem, hát akkor még azért nem A volt 13. apostol fekete volt. Igen. Effektíve van Én egy azt hittem, hogy Mária kiváló Magdalena amerikai college rádióban felvétel, amit én használtam még a Tilos rádióban nagyon-nagyon régen, amikor egy ilyen rádiós betelefonáló azt bizonygatja a csávó, hogy hát fekete volt, Jézus fekete volt, hát abszolút fekete volt, hogy már, brother, úgy szólította el többeket, brother, ha biztos, hogy fekete volt. Igen. Bizonyítéka is van? Brother, hát ki más mondja ezt, bro, hát érted, az nem, az csak fekete van. Egészen biztosan. Tudta ő, hát ő tudta. Ja, különben, meg hát egyébként Jézus azért Amerikáért különben nem írta volna meg angolul a Bibliát. Hát igen, azért. Nagyon nagy kedvencem, hogy Károli Gáspár is angolról fordította magyarra, ugye ezt így tanultok mindnyájan, hogy előbb volt angolul a Biblia. Azt én nem így tanultam. Nem? Nem. Fordította? Nem, régebben, sokkal régebben volt már az angol. Azt elhiszem. Hát jó, Minden állam. régebben volt angol, mint Hogy hogy nem? a Ez foci válogatott. Az angol honfoglalás sokkal korábbi. Abszolút. Ráadásul tengerenkel. Jó, mondjuk eleve volt, mindegy. Igen. De hogy... Akkor még az angolok franciák voltak, azt tudtad? Igen, Kicsit, de nem Dánok is, meg Igen. ilyenek. De Egyedül akarok lenni, akár a hold. De újra lesz és valahol eltűnt a hold. És tudom, hogy mit akar tőled a sötétség, babarogok.
Ezt tudom, hogy itt akar tőled a szökőcét, baharom. Egy picit minden, hogy visszakanyarodnánk Igen, a zenére, kanyarodjunk tehát hogy ezek a témák, ezek a... Témák. Igen, Ezek a dalok mikor pattantak ki? Gondolom, hogy dalszövegíróként téged nevezhetünk meg, és zeneszerzőként pedig Hát most ő van jelen, ugye Titus nincs Én jelen. képviselem a zeneszerzői szakszervezetet. Titus is vagy? Nem, de képviselem. Hát nem mindenbe, de ebben. De. Nemben? Nem, dehogy. De hogy a lényeg az, hogy ezek folyamatosan íródnak, tehát ezek megállíthatatlanul folyamatosan születnek, és csak nagyon gyorsan, nem, talán, mert a zene az egy kicsit bonyolultabb dolog. Tehát azért egy dalszöveg azért meg van 2 óra alatt az embernek így elindul az agya. A zene az egy kicsit komolyabb, az meg egyébként ő neki komoly munkája van emellett, sok-sokat dolgozik. Én keveset dolgozom, úgyhogy nekem több időm van szöveget írni, mint neki zenét szerezni, de amikor tehát hogy gyakorlatilag egy megállíthatatlan folyamat, tripla lemezt adunk ki elsőnek, az a tervünk, és utána meg mondjuk a Guns N' Roses-t, a dupla-duplát. Dupla, 24 szám. Hát de hosszúak is a számok. Igen, ha engedi a munkám az uránbányába urándúsított. És a Guns N' Roses neveznénk meg? Nem, a Black Sabbathnak sokkal hosszabb dalai voltak akkoriban, amikor rájuk szólt a... Ki dupla lemezt. Az igaz, de rájuk lett szólva többször, hogy most már jó lenne valami olyat csinálni, ami eladható slágernek. Majd megcsinálták a Paranoidot, amiben egyetlen darab refrén sincs. De azt tudod, hogy csinálták meg? Mondta az Ozzy a ki volt az Ozzy? Nem, mondta ő meg, hogy figyelj, nem, az meg ne csináld ezeket a nagy ilyen himnikus riffeket, elég van, valami egyszerűt csinálj. És azt mondta a Jombi, most ezt így... Ez az, mondta az Ozzy, megvan! És meg is ez lett, így meg jön. bassza meg. Nem, mi És imádtuk. Mi annak vagyunk, hogy egy értelmiségi Pink Floyd. Hát mert ők azért elég sútyók voltak hozzá. Ami tényleg egyébként, Szotyisz, Gondolat nélkül, de Berlini fal tetején ülve, köpködték a keletiek. Most mit csinál a csávó? Hát egy ilyen ekefejű trumpista lett belőle. Rendkívül, Ja. egy falhoz, ja, a falnak a közelébe sincsen. Fallos, de így. Watersből. De a Sid Barrett a végállapota az nekem jobban tetszett. Sid Barrett, ő a példaképünk nekünk, Igen. Sid Barrett. Korai Pink Floyd volt a jó, ott még nagyon szét volt a csúszva. Persze Valami elítéljük, fiatalság, persze persze. elítéljük, ezt elítéljük. Nem is énekeltek Nem drogokról, is. csak Mind. Mi pálink, Nézegették. mi hiszünk a pálinkában, az nem okoz gondot, attól másnap be tudunk menni dolgozni, Persze. és mondjuk hát már akinek van munkahelyén, Már. kurvára nincs. vagy aki nincs börtönben, ugye? Ja, igen. De hát senki nincs börtönben. Közülünk nincs? Nincsen. Mármint kettőnk közül. Nincs senki. Most nincs. Még. Még nem, én nem is. Nem is, hát nem. Szándék nincsen erre. Jó, nagyon jó. Elérült már ez. Miért gondoltátok úgy, hogy szeretnétek egy zenekart alapítani? Mármint inkább hozzá szól a kérdés, hogy meg a nyírás után Nem, hát nekem volt egy 1982-ben alakult meg az Ideges Dögebők nevű zenekarom Miskolcon, és utána kijöttem 50 évet, és utána megcsináltuk a Csináltad már Rabbival nevű zenekart, ami sajnálatos módon tavaly novemberben feloszlott, és decemberben indult ez. Igazából ezt én azért találtam ki, hogy a Máténak adjak egy felületet, mert én akkor nemrégiben találkoztam a Mátéval, olyan 2 éve ismerem nagyjából szerintem, és egy végtelen tehetséges, borzasztóan értékes csávónak tartom, és azt gondoltam, hogy ez milyen kurva jó lesz neki, hogy akkor mi tapasztalt öreg és rutinos egyébként ilyen kudarcgyűjtők, szóval, hogy milyen klassz lesz neki ez a felület, és akkor azt szeretjük volna ezzel, hogy megtámogatjuk. Aztán jött Bea, akinek szintén egy szóló karrier állt volna ki, azt kezdte el csinálni, és abban is gondoltuk, hogy milyen klassz lesz, hogy ilyen inkubátorházként működünk, hogy nálunk összerakja a kis számait, és majd aztán szóló karrierbe kezd. A sors mást akart! És ki a Bea? Hol láthatjuk őt? Bea már nincs itt, helyette van Eszter.
És hol van Eszter? Láthatjuk Esztert valahol. Sajnos ott nincsen fény, hogy ide kell jönnöd közéig, hogy megmutassunk téged, és megláthassunk téged. Gyere! Ne, van még szék, gyere. Maradj csak, én ülök át ide ebbe a székbe, lehúzom a nyakamat, a fejemet, és mit tudhatunk rólad? Hogy kerültél képbe ezzel a zenekarral, és hogy lettél ebben énekes? Hát úgy, hogy az Andor megkeresett a Facebookon, és már valamit hallott, valami videófelvételt, ahol így énekeltem, de ez csak egy ilyen homemade videó volt. Hogy nem gondoltad, hogy valamilyen fajta zaklatás áldozata lettél? Miért írtál vissza? Miért írtam vissza? Hát, mert ismertem az Andort egyébként, csak úgy, de csak így messziről. Lána nem értjük ezt a dolgot, de végül bejött? Abszolút bejött, igen. Én nagyon szeretem az ilyen sötét zenét. Ez egyébként egy kicsit kevesen mernek nyúlni a mai világba. Ennyire, ilyen módon. Tehát hogy nem csak ilyen tessék-lássék módon, hanem így belemenni a közepébe. Egy ilyen névvel, ilyen múlttal, ilyen emberekkel. Hogy a fenébe Azt várjuk mertétek? el a zenészektől, hogy a halált is vállalják a zenekarért, és ezt bizonyítsák is be. Igen, ezt nem mondtuk Ezt előtte mondtam még. Mi lehet ennek a bizonyítási módja? Hát az öngyilkosság természetesen. Nagyon jó. És aki túléli, az beléphet, vagy aki nem éli túl, az valahogy átesik az olyan ponton, ahol úgy be. Aki túléli, azt lecseréljük, sajnos. Ez történt most. Bea is túlélte, ezért el kellett mennie. Öbrendei is ugye most terült ide. Tényleg őróla beszéltetek? Beszéltünk már, Mindenkiről jobban van, beszéltünk. jelentkezett jobban van, nagyon be van kábulva még, az altatásból nem jön. Legálisan. Igen, legálisan. Csak úgy, csak is kizárólag. Bácsi. Tehát Zsolti. Nem, hát a drogbiztosnak mondom. Laci Ő bácsi. Zsolti. Nem a Zsolti bácsi. Neki ez túl bonyolult, tehát neki egyszerű mondatokat kell. Laci bácsi, ó, édes. Bocsánat, most hirtelen ilyen párfordulás lesz, de hogy Pintér Sándor törvényjavaslatára mit gondoltok, hogy ezek szerint Kosztolányit vagy Csátot be kéne tiltani? De úgy, mint az ilyen anonimizált iratokat, tudod, amikor úgy adják át, hogy ilyen fekete csíkok vannak benne. Nem, most maradnak. Egy tök jó, egy kis kosztolányi, fekete csíkok kosztolányiban, az nagyon jól mutatnának ott, így kitakarják majd azokat. Ott valaki Nem, az ember volt, aki mondta, hogy jaj, ott már annyian van, hogy nem lehet elmenni. Azért az a baj, mert ő a Vatikánban dolgozik, és esetleg szó érheti a ház elejét, hogy a Vatikánban táncos. Hát akkor egyetértünk azzal, hogy minden drog rossz, minden tudatmódosító rossz. De a tudatmódosítókat azért ne terjesszük ki, a tudatmódosító az alkohol is, meg ugye a kávé. És az nem drog? De hogy az csak a mocskos liberálisok, mondjuk a Sárosi Petya mondja állandóan. Mondjuk az Én igaz. nem is hallgatok rá. Nem is szabad. Nem. Meg az elektronikus tánczenét is be kellene tiltani. Azt is. Azt is jól lenne betiltani. Ez a drum and bass mérgezi a lelket. De még akik csak a lelket, elektronikus nem. hatás alatt vannak, és úgy Elektronikus hatás. Most így érted, hogy Harryig áramot vezetnek, vagy mi? Igen, vagy Úgy bárhogyan, lehet, úgy vagy bárhogyan. táncolnak. Tehát Én mondjuk azt egy ilyen öngyújtó betiltanám. indikátorra stimulálják magukat folyamatosan a zsebükben, és akkor nem azon, hogy csíkokat szívnak, hanem így nyomják. Ilyen Nem. novella. Volt? Milyen? A Tor Sándor, vagy nem tudom, mikor árammal téptek be. Ó, igen, valami volt. Valami. Tetszett nektek egy kicsit? De attól még betiltanám. Attól még bűnös élvezet. Attól, hogy tetszik, attól még én betiltanám, Így mert van. úgy még izgalmasabb lesz, hogy már illegális Mondjuk, is. de elgondolkoznék a szesztilalmon is most, így most, hogy felvetettük ezt. És akkor mi maradna? A gáz? Ha? Az orosz gáz? Az orosz gáz. Nem, hát a fonóba, a közös éneklések, meg a hímzés, meg a tánc, meg a táncházak szerintem azok mindenképpen működnének. Akkor ilyen keresztény párválasztók, ugye a bejött már egyszer, az kurvára ment, és én nem emlékszel, volt, szervezte, azt a Soltész szervezte, ahol egymásra találtak azok a fiatalok, akik nem drogoznak. Azok a rendes fiúk, rendes lányok, tudod, csak a gyereknemzés céljából. Az a 4 ember? Gyereknemzés céljából szophatnak. Tudod, van ez a típus. Ez világos, igen, én is ilyen. Szóval igen. És népviseletbe járnak mind. Ez maradhat, a többi nem. Melyik? Hát ilyenfajta dolgok maradhatnak, ilyen másfajták. Ja. De a többi nem. Az nem.